a te autódat, azt a szart, bazd meg, 8 km. A kurva anyád, azon az autóval nem volt semmi baj, az az autó 8 kilót ér. Nem ment se föl, se az ablakon. Miről beszélsz? Hogy nem ment volna? Jó, hagyjad. Hát te hülye vagy. 20 forintos autót, én elhiszem, hogy szeretted veszni. Nem. Majd ha veszel egy autót, kis barátom. Én veszek egy autót, sosem jön ezt olyan szar, mint a tiéd. Nagyon ér. 8 kilóért, én szerszerűbb autó. Megnézem, mit Ilyen 8 tettem. kilóért 2002-es autóban, Geci. Vettél egy 2 éven fiatalabb autót, 1,5 millió forinttal. Mondom, majd ha vett egy autót, majd utána dumálják. Én leszek az első, aki szarrá röhög. Ha olyanról beszélsz, amiről fogalmat sincs. Hidd el, bazd meg, hogy megnéztem, hogy hányas a kabát a piacon. Megnéztem a régire is, meg az újra is. Nem kell, hogy előad, bazd meg, tudom. Egy valamit nem néztél meg, hogy milyen autót veszünk. Hallod? Hidd el, nem vagyok akkora zsidó minden, mert akkora senki nem lehet, bazd meg. De nem csinálok szarfészét. Maradjunk ebben a hitben, jó? Meg volt vezetve minden szar, nem érdekel. Mondjál még valamit!